Rajter Kamilla, a Pécsi Erzsébet Tudományegyetem professzora, már a pozsonyi időszaktól az egyetem oktatója, az ottani klinika első igazgatója. Amikor Pécsre költözött az egyetem, itt egy új klinika megteremtése volt az ő feladata, és hát ebben az időben a vidéki elmeklinikák elég rossz nívóval működtek, és ezt szerette volna megváltoztatni. Ő volt egyébként az Erzsébet Tudományegyetem első ideg- és elmekortan professzora. A klinikán nagyon fontosnak tartotta, hogy a gyógyításban a klinikai észlelésen alapuljon, valamint hogy az egyetemi oktatás során a hallgatók hallgassanak pszichiátriát. És nagyon fontosnak tartotta azt is, hogy a klinikai állások betöltéséhez szakképzettséget követeljenek meg. A klinikán egy nagyon jelentős szakkönyvtárat hozott létre, hiszen nem csak a gyakorlati, hanem az elméleti tudás is kiemelkedően fontos volt számára. A szakkönyvtár létesítése mellett ő maga is publikált hazai szaklapokba különböző tudományos cikkeket és betegismertetéseket. A klinika betegei nagyon otthonosan és jól tudták érezni magukat, szabad légkörben gyógyulhattak, szabadon mozoghattak a klinika területén, moziba, színházba járhattak, zenét hallgathattak, és kiemelt szerepe volt annak, hogy foglalkoztatták a betegeket, tehát különböző műhelyekben tudtak alkotni. Például tudjuk, hogy volt egy asztalos mester betege Rajter Kamillónak, akinek külön egy asztalos műhelyt hoztak létre, hogy ott tudjon foglalkozni ezzel a tevékenységgel. Egy nagyon jelentős veteményes és díszkerttel is rendelkezett a klinika, ahol szintén a betegek tudtak dolgozni, valamint rekreációs célokra is használták különösen a díszkertet. És a különböző háztartási munkákban is részt vettek ezek a betegek. Nagyon fontosnak tartotta és kiemelte azt, hogy egy országnak nagyon fontos mutatója az, hogy hogyan bánnak a gyengébb tehetségű vagy a beteg emberekkel, és kiemelte azt, poétikája volt az, hogy az a jó orvos, aki szereti a betegeit. Talán érdekesség az, hogy már a kezdetektől gyűjtötte az itt foglalkoztatott betegek festményeit, rajzait, karikatúráit. Nem csak a gyógyító munka volt Rajter professzor szenvedélye, hanem a természetvédelem és a természetjárás is. Nagyon-nagyon sok pécsi egyesületnek, társaságnak volt a tagja, de talán a legfontosabb a Mecsek egyesületi tagsága volt. Amikor ide költöztek Pécsre, nem csak ő, hanem a családtagjai és az egyesületnek a tagjai lettek. Természetesen ez nem csak túrázásokból és kirándulásokból állt, hanem nagyon komoly munkát is végeztek az egyesületben, a turista jelzéseket festették, a különböző műtárgyakat tartott rendben, forrásfoglalásokat végeztek, ezeket a hétvégeket a családtagjaival együtt fent a Mecseken töltötte a professzor. A természeten és a gyógyításon kívül másik nagy szenvedélye a könyvgyűjtés volt, talán Pécs és Magyarország egyik legjelentősebb biblioféjét tisztelhetjük személyében. A családi legendáriumból tudjuk, hogy minden szombaton a pécsi nagykönyvesbolt, Széchenyi téri nagykönyvesboltnak a segédje egy nagy csomaggal jelent meg a professzor lakásán, aki ezeket a könyveket átválogatta, és hétfőn visszaküldte a könyvesboltba azokat a köteteket, amelyekre nem tartott igényt, de nem csak a Széchenyi téri könyvesboltból, hanem máshonnét is kért könyvlistákat, és vidéki és budapesti intézményekből is vásárolt. A könyvgyűjtés igazából a könyv szeretetéből és az olvasás iránti szeretetéből táplálkozott, nagyon komoly műveltséggel rendelkezett bölcsészettudományok, irodalomtudomány és művészetek terén. Professzor hagyatékának jelentős részét az unokák a Pécsi Egyetemi Könyvtár történeti gyűjtemények osztályának adtak át. A gyűjteményben dokumentumok, oklevelek, levelezés, fotográfiák, képeslapok és egy jelentős könyvgyűjtemény is található. Az anyag kutatható, nemrégiben 2020-ban megjelent Rajter Kamilla életéről szóló tanulmánygyűjteménynek a kutatói is használták ezeket az anyagot. A képeslapgyűjtemény pedig az egyetem történeti gyűjteménynek az adatbázisában érhető el.